nem sok értelme volt, Adagio. Elegem van a gyors kajából, rendes ételt akarok. Az energia ebben a világban nem olyan, mint Equestriában. Csak ennyi erőt tudunk itt összegyűjteni. Aj, bárcsak sose száműztek volna erre a szörnyű helyre. Tényleg? Nekem nagyon tetszik. Komolyan? Ez a lehető legrosszabb hely. Szerintem te vagy a lehető legrosszabb. Ó, igen? Hát szerintem te vagy az. Az, hogy veletek kell itt lennem, egyáltalán nem teszi elviselhetőbbé ezt a nyambat világot. Éreztétek ezt? Tudjátok, mi ez? Equestriai varázslat. De ebben a világban nincs equestriai varázslat. Most már igen, és arra fogjuk használni, hogy mindenki imádjon minket ebben a szánalmas kis világban. Beszélgettünk mielőtt, szegény fejünk lágyabb benőtt, rájöttünk az igaz barát, elmondja mindig a baját, a zenével, gyere szállj el, többé nincs megállj, s látjuk, hogy a szivárvány milyen király. Lábad ritmusra jár, vedd csak fel itt a gitár, most rád várnak a dobok, neked szólnak a dalok, a zenével, gyere szállj el, többé nincs megállj, s látjuk, hogy a szivárvány milyen király, s látjuk, hogy a szivárvány milyen király. My Little Pony. Szivárványvarázs. Kell segítség? Nem, köszi. Meg vagyunk. Ó, oké. Sunset Shimmer! Itt vagyunk! Nem gondoltam volna, hogy az egész iskola itt lesz. Határozottan figyelemfelkeltő reklám, ha szabad mondanom. És torta illata van. Tényleg? Cukormázat használtam ragasztó helyett. Fluttershy, van egy kis Lejött. Nem igazán. Jó reggel, diákok! Csupán el akartam mondani, mennyire örülök, hogy ilyen sokan részt vesztek a Canterlot Gimnázium első zenei előadásán. Ez kiváló alkalmat nyújt, hogy pénzt gyűjtsünk az iskolai foglalkozások támogatására, ezért kérlek, dolgozzatok tovább a posztereken. Azt hiszem, ez lesz az egyik legizgalmasabb esemény, amely valaha történt az iskolában az őszi bál óta. Tökre várom. Olyan izgi.
Sose fogom túltenni magam rajta. Elég rossz paszban voltál a bálon. Egy démon. Egy őrjöngött démonná változtam. És mindenkit tini zombivá akart elváltoztatni, hogy saját hadsereget toboroz? Ó, drágám, veled vagyunk, és megbocsátjuk a múltbéli hibáidat. Őszintén szólva szerintem az egész história közelebb hozott mindenkit az iskolában, mint korábban valaha. Egy, két, há! Nem voltunk régen egy csapat, de ez a múlté már. Most mindent újra kezdünk, nézd, minket izgi új út vár. Ha itt jársz, érzed azt, hogy minden más, mint volt. Eljött és itt van már a csodakolt, yeah. Sokkal jobb, mint hidd el. Játszunk tűzzel és hittel. Szurkolj értünk, visszatértünk, sokkal jobbak is lettünk. Tapsolj hát nekünk, ha tetszik, tapsolj most nekünk. Régen sok bosszús percünk volt, jaj, a lányokkal. Elválasztottak, vége lett, nem szól többé jól a dal. Ha most jössz, érzed azt, hogy minden más, mint volt. Hisz végre itt van már a csodakolt, yeah. Sokkal jobb, így hidd el. Játszunk tűzzel és hittel. Szurkolj értünk, visszatértünk, sokkal jobbak is lettünk. Tapsolj hát nekünk, ha tetszik, tapsolj most nekünk. Ha tetszik, tapsolj most nekünk. Ha tetszik, tapsolj most nekünk. Még mindig nem hiszem el, hogy ez történik, mikor játszunk. Ó, vennem kell új kiegészítőket, valamit, ami jól néz ki hosszú lófarokkal. Ó, talán egy fülbevalót, ami illene a cuki póni füleimhez. De vajon miért történik? Twilight hercegnő visszavitte a koronáját Equestriába, akkor nem kellett volna az összes varázslatnak eltűnnie? Ó, kit érdekel, miért történik? Nagyon király lesz tőle a bandám. Ó, a bandád? Persze, az én ötletem volt, hogy alapítsuk meg a Rainboomsot, hogy felléphessünk. Plusz én vagyok az énekes és a gitáros. Hallottam a számotokat, nagyon jól hangzik. Már majdnem tökéletes. Rarity még mindig egy csöppet későn lép be a második verszaknál, és Applejack basszus szólóján is lehetne kicsit dolgozni. A fellépésre minden rendben lesz. Gondolom egyik külföldi barátunk sem jön el, mivel ez egy különleges adománygyűjtő előadás. Bocsi, Flash, de nem hiszem, hogy Twilight mostanában visszajön az iskolába. Ó, igen, oké, csak tudod, gondoltam, megkérdezem. Nyomjátok, csak tovább. Valaki fülig szerelmes. Ó, bocsi, mindig elfelejtem, hogy te és Flash régen együtt voltatok. Semmi baj. Flash nagyszerű srác, meg minden, de sose kedveltem igazán. Csak felhasználtam, hogy közkedveltebb legyek. A régi én elég szörnyű volt, nem igaz? Tulajdonképpen. De az a lényeg, hogy megváltoztál. Köszi, Applejack, de nem hiszem, hogy mindenki ezt gondolja a suliban. Sunset Shimmer, kérlek jelentkezz az előcsarnokban. Mennem kell. Vállaltam, hogy körbevezzetek néhány új diákot a suliban. Gondoltam, jobb lesz, ha megismernek, mielőtt mindent hallanának a régi énemről. Még van néhány percünk az ebédig. Nem játsszuk el a király akarok lennit? Ha? Rainbow Dash, nem játszhatnánk el azt a számot, amit én írtam? Majd egyszer. Ó, oké. Sziasztok, ti vagytok, akiket körbe kéne vezetnem? Igen. A Canterlot egy remek iskola, imádni fogjátok. Ó, igen, éreztük, hogy valami varázslatos van ebben a helyben. Ez a kémiaterem, ez pedig a számítógépterem. Ó, nagy zenei előadást tartunk most hétvégén. Az egész iskola ezzel van most elfoglalva. Egy zenei előadás? Mivel újak vagytok, Celestia igazgatónő biztos engedi, hogy feliratkozzatok, ha akartok.
Néha-néha szoktunk énekelni. Hello! Inkább folyton énekelünk. Így érjük el, hogy azt tegyék az emberek, amit akarunk. Ah! Mit mondtam? Úgy értette, hogy a zenei előadás során biztos könnyebben megismerkedünk a többi tanulóval. Ó, igen. Azt értettem, amit ő mondott. Úgy értettem, mint ő. És ezt mondtad volna, ha nem te lennél a legrosszabb. Te vagy az! Nézd el nekik, nem komplettek. Milyen szépek. Honnan? Bocsi, ezek a medálok sokat jelentenek számunkra. Nem örülnénk, ha bármi történne velük. Na, milyen volt a túra? Nem is tudom. Mármint ezek a lányok volt bennük valami fura. Ilyen fura-fura? Vagy ilyen fura? Vagy ilyen? Inkább hagyd, hogy elmondja, jó? Épp ez az. Nem tudnám megmondani. Olyan furán viselkedtek a közelemben. Lehet, hogy már beszéltek valakivel, és hallottak rólam. Ennyit a jó első benyomásról. Nem hiszem. Ez az, lányok, a pillanat, amire vártunk. Ebéd? A lehetőség, hogy visszaszerezzük az ekvesztriai varázserőnket. Ó, tényleg? Elég erős a hangunk, hogy elérjük, hogy annyira akarjanak valamit, hogy küzdjenek is érte. Akkor azt csináljuk, amit mindig szoktunk. Bajt keverünk, azután a negatív energiából táplálkozzunk. Jó terv, Adagio. Most nem olyan lesz, mint máskor. Ez itt ekvesztriai varázslat. Az ő negatív energiájukból megkaphatjuk azt az erőt, hogy ezt az egész világot térdre kényszerítsük. De azután elmegyünk ebédelni, ugye? Takó kedv van! Csak csináljátok utánam. Vagy utánam? Utánam! Kérsz még egyet? Nem. Ez az enyém. Add már ide. Beszélgessétek. Nézzék, de izé vagy. Oda nézz. Miért kéne felrázni a sulit? Miért kéne együtt játszani? Mondunk mi jobbat, nagyon figyelj. Új szabályt kell állítani. Mondd meg úgy, miért tennénk, mintha egyformák lennénk. Szíved lángra gyúlt tüzel. Vesztes vagy, harcos vagy, hát döntsd el. Én is te és én, nézzük, hogy ki lesz a nyerő. Gyere, higgy nekem, állj ki a sorból. Ó, ugye téged nem rettent el a bukás. Tudod már azt, hogy nem szégyen a futás. Azt, hogy sztár vagy, jobb, ha tudod. Mindig mások fölött állsz. Akárki jön, megbánhatod. Bizonyítsd be, te vagy az ász. Harcolj, ha győzni akarsz. Kemény a csata a bandák között. Gyere és harcolj, ha győzni akarsz. Kemény a csata, csata, csata a bandák között. Le tudnálak győzni? Csata, Csak szeretnéd. csata, Annyira akarom. csata. De én szerzem meg előbb. Én is te és én, nézzük, hogy ki lesz a nyerő. Gyere, higgy nekem, állj ki a sorból. Ó, ugye téged nem rettent el a bukás.
Hagyd már békén! Fejezzétek be! Szóval ilyen furák! Mit képzelsz magadról? Ők hárman biztos valamilyen sötét erő birtokában vannak. Hogy magyarázhatnánk meg másképp azt, ami történt? Ne aggódjatok, csajok, szólunk Celestia igazgatónőnek, és egy pillanat alatt megszabadulunk tőlük. Már csak azt hiányzik, hogy még egy iskolai rendezvényt tönkre tegyen egy Hatalommániás őrült. ne vedd magadra. Nem vettem. Sötét mágia? Ezt nehezen hiszem el. Azok a lányok ott voltak az irodámban, és minden rendben volt velük. Sunset Shimmer talán csak azt szeretné, ha valaki más lenne most a gonosz karakter, hogy az őszi bárról megfeledkezzenek a társai. Megértem, hogy ezt gondolja, de... Nem erről van szó! Az ebédlőben mindannyian láttuk, hogy mi történt! Igen, de a ti bandátok nem lép fel az előadáson? De... Nem attól féltek, hogy a Dazzlings elveszi előletek a reflektorfényt? A Dazzlings? Ez a csapatuk neve. Ezért jöttek az irodámba, hogy feliratkozzanak és fellépjenek. Még énekeltek is egy kicsit nekem és Luna igazgatóhelyettesnek. Tényleg? Igen. És szerintünk ez a bandák csatája remek ötlet. El se hiszem, hogy elbűvölték Celestia igazgatónőt és Luna igazgatóhelyettest. Mindenkit elbűvöltek! De nem mindenkit! Pinkie Pie-nak igaza van. Ott voltunk, mikor a Dazzlingsek énekeltek, és nem voltak ránk hatással, mintha valami megvédett volna minket. Akkor kapjuk el őket! Nem, mintha nem lett volna még dolgunk korábban sötét mágiával, és nem győztünk volna. Ó, ne vedd magadra. Nem vettem. Most se. De akkor itt volt Twilight. Lehet, hogy van még bennünk valamilyen varázslat, de csak akkor jön elő, amikor zenélünk. Nem tudom ezzel, hogy tudnánk legyőzni bárkit is. Már csak el tudnánk juttatni egy üzenetet Twilightnak, ő talán meg tudná mondani, hogy törhetjük meg a Dazzlingsek átkát. Hát, az nem fog menni. A portál bezárult. És attól tartok, nem használnak feléjük mobiltelefonokat. Van egy ötletem, hogy léphetnénk kapcsolatba Twilight hercegnővel. Mikor Celestia hercegnő diákja voltam Equestriában, ezt adta nekem. Még azután se váltam meg tőle, hogy félbehagytam a tanulmányaimat. Legbelül talán tudtam, hogy hibát követek el. És reméltem, hogy ezzel kapcsolatba tudok vele lépni. Talán még működik. Ez egy könyv, drágám. Hogy érted, hogy talán még működik? Tudjátok, régen, ha beleírtam valamit, az megjelent egy könyvben Celestia hercegnő könyvtárában. Ha küldök neki egy üzenetet, azt eljuttathatja Twilight hercegnőhöz. Akkor mire vársz? Kezdj el írni! Régen írtam már le ezeket a szavakat. Kedves Celestia hercegnő! Elnézést, hova tegyem a könyveket, amiket Celestia hercegnő küldött? A könyvtárba. Harmadik ajtó balra. Azt is, amelyik világít és vibrál? Mi az, Twilight? Egy üzenet Celestia hercegnőnek a barátomtól a Canterlot iskolából. Ez mégis hogy lehetséges? Fogalmam sincs, de úgy látom, segítségre van szükségük. Sunset Shimmer leírása alapján azok az új lányok nagy valószínűséggel szirének. Jaj, ne! Szirének! Igazából
Igazából nem is tudom, hogy mik azok. A szirének 3 gyönyörű, de veszélyes lény voltak, akik a zenéjükkel el tudták csábítani a pónikat. De az erejük fenntartása érdekében mások viszályából és bizalmatlanságából kellett táplálkozniuk. Minél több ilyen negatív energiát gyűjtöttek, annál erősebb lett a hangjuk, és annál tovább terjedt sötét mágiájuk. Nem tetszik nekem ez a történet. Ha minden a tervük szerint alakult volna, a szirének meghódították volna egész Equestriát, de egy bizonyos szakállas Starworld közbelépett. A legenda szerint egy másik világba száműzte őket, ahol elveszítették varázserejüket. Biztosan abban a világban van a Canterlot iskola és a barátaim. De Starworld biztosan nagyon régen küldte őket oda. Hogy csak most bukkantak fel? Nem tudom, de ha jó a megérzésem és szirének vannak a Canterlotban, nem fognak megelégedni az iskolával. Segítenem kell nekik, vissza kell mennem hozzájuk. Nem akarok ünneprontó lenni, Twilight, de az ő világuk és az Equestria közötti átjáró már régen bezárult. Véglegesen. Oké, először is nem értem, ha ünnepről van szó, miért nem szóltatok? És másodszor, ha teljesen megszűnt a kapcsolat, akkor Sunset Shimmer hogy tudott üzenetet küldeni Twilightnak? Pinky, te zseni vagy! Igen, sokszor mondják. És most beszéljünk az ünnep... És a 2 pont közötti intervallumot a 3 dimenzió mentén a pontok közötti távolság nézetének az összegének a gyöke adja. Miről beszélsz? Ugyan! Kiviszi innen a varázslatot, és beviszi oda. Ezzel ki fog nyílni a portál, így akkor jön és megy át, amikor akar, innen oda, onnan ide, innen oda, onnan ide, innen oda. Értjük a lényeget. Lássuk, tényleg működik-e. Nem mehetnénk esetleg veled? Jobb, ha nem. Elég zavaró lenne, ha mindenkiből 2 lenne az iskolában. Igen. De én mehetek, nem? Belőlem nincs még egy a Canterlot gimiben, és sosem tudhatod, mikor lesz szükséged egy megbízható asszisztensre. Igen! Hamarosan visszajövünk. Kész vagy, Spike? Igen? Attól tartok, nem fog jönni. Twilight! Visszajöttem. És nagyon rossz híreket hoztam azokról a lányokról. Ó, annyira rossz, hogy ilyen helyzetben kellett visszatérned. Sok mindent meg kéne beszélnünk. Például, hogy egy bizonyos kékhajú gitáros felőled érdeklődött. Flash Sentry felőlem érdeklődött? Milyen kedves. Nem tudnál mondani 1-2 pletykát a te világodból? Már hivatalos címe is van. Tittiri-ti! A barátság hercegnője. Hű, ez hihetetlen.
Akkor tényleg Celestia hercegnő első számú diákja voltál? Még saját kastélya is van. Egy kastély? Van saját kastélyod? Csodás. Mi újság erre? Mármint azon kívül, hogy az iskola veszélyes ekvesztriai varázslények célpontjává vált. Igen, hát nem ez az egyetlen furcsaság, ami történt velünk, amióta elmentél. Király, nem? Mindannyiunkkal ez történik, amikor játszunk. A koronámat visszajuttattuk Ekvesztriába, de a varázslat egy része itt maradt a Canterlot gimiben. Most, hogy mind együtt vagyunk, használhatnánk ezt a varázserőt a szirének ellen, épp ahogy Sunset Shimmer ellen tudtuk használni, amikor hirtelen egy szörnyűsége szörnyé vált. Neved magadra? Nem vettem. Már megszoktam. Azt se fogják tudni, mi történik velük. Nincs miért aggódnunk most, hogy Twilight visszajött. Biztosan van miért aggódnunk. De nem a szirének miatt. Végezzünk, minél hamarabb. Nem tudjátok, hol vannak? Nagy buli lesz este, az összes fellépő banda ott lesz. Köztük a Dazzlings is. Akkor tegyük tönkre a bulit. És te mit csináltál? Annyira várom már. Olyan szép haja. Tényleg nem. Tényleg? Segítsek nekünk. Segítek én is, jó? Hozzak még puncsot. Twilight. Neked mentem, mint mindig, ez... hát... Te mit csinálsz itt? Csak nem visszajöttél a versenyre. valami olyasmi. Ha, nem mintha nagy verseny lenne. Senki se akar annyira nyerni, mint az én bandám. Megbocsátanál egy percre? Senki se túl barátságos, mintha valami láthatatlan feszültség lenne köztük, ami bármikor a felszínre törhet. A gyümölcspuncs miatt? Tudtam, hogy túl sok benne a szőlőlé. Nem a puncs miatt, hanem miattunk. Viszont a puncs szörnyű. Mit tudsz te a gyümölcspuncsról? Nála többet. Nem is. De igen. Ez még csak a kezdőbuli, lányok. Képzeljétek el, milyen káosz lesz, amikor megkezdődik a bandák csatája. Nem lesz bandák csatája! És ezt biztosra vehetitek! Gyerünk, lányok, csináljuk! A barátság varázslatos! Nem kéne szivárványnak, lézerfénynek meg ilyesminek lennie? Ezt nem értem. Mind együtt vagyunk. Miért nem működik? Most kéne csinálnod a barátság varázslata trükköt. Azt próbálom, Spike. Azt hittem, ha megint együtt leszünk mind a hatan a színének ellen, akkor elég varázserőnk lesz, hogy legyőzzük őket. Így volt legutóbb is. Ez aztán a kihívás. Ez a banda látszólag nagyon szeretne nyerni. Kicsit beképzeltek, nem? Azt mondják, nem lesz csata. Mintha már mindent elintéztek volna előre. Nem, persze, ha a nagy és erős Trixie is beleszólhat. Nem számít, Trixie! A mi bandánk a legjobb! Nem, a keresztesek fognak nyerni. Micsoda? Az is sokkal nyerünk. Nem igaz, sokkal nyerünk. Hogy van ilyen? Ez már minden nő. Ezt majd meglátod. Nem igaz. Nem. Azt hiszem, megtaláltuk, amit kerestünk. Vagy inkább ő talált meg minket.
Mágia! Nem érted? Mindenki a varázsigénk hatása alatt van. Csak ők nem. Ezek a lányok különlegesek. Ennek semmi értelme. Meg kellett volna jelennie a szikrának, amivel meg tudtuk volna törni a varázsigét. Eddig működött. De ahhoz, hogy legyőz, kivontad a varázserőt a koronából, ami rajtam volt. A szirének erejüket a zenéjükből nyerik. Talán ugyanolyan varázserőt kell használnunk, hogy legyőzzük őket. Vagy talán nem. Nem. Azt hiszem, igazad van. Tényleg? Amikor zenéltek, akkor változtok át, igaz? Bizony, fülek, farkak, az egész átalakulás. Lehet, hogy úgy tudjuk legyőzni a sziréneket, hogy egy zenei ellenvarázsigét játszunk. Úgy érted, egy dalt? Aha, és ahhoz, hogy mindenkit felszabadítsunk a varázsige alól, mindenkinek hallania kell a zenét. A verseny! Akkor biztosan ott lesz az egész iskola, egy helyen, egy időben. Akkor a Rainboomsot tényleg le kell győzni. És azt hiszem, Twilight lett a Rainbooms legújabb tagja. Szóval, min akarsz játszani? Triangulumon? Egy tubán? Tereminen? Olyan varázslatos. Kicsit sokáig tartana megtanulni játszani egy ilyen hangszeren. Majd énekelek. Mármint szóló énekesként? Az általában az én feladatom. Tudod, ez az én bandám. Ez a mi bandánk. És persze szóló énekesként. Ő tudja csak, hogyan kell használni a varázslatot, hogy sikerüljön a tervünk. Oké, igen, rendben. Akkor kihasználom az alkalmat, hogy dolgozzak az amúgy is hihetetlen jó szólógitáros képességeimen. Ez csak ideiglenes. És nem kell megnyernünk a bandák csatáját. Csak elsőként kell fellépnünk a versenyen. Akkor tanuljuk meg azt a zenés ellenvarázsigét. Hát épp ez az. Nem ismerek egyet se. De biztos kitalálom, hogy írhatnék egyet. Még szép! Twilight úgy tud varázsigéket írni, mint senki más. Igazából ezért is lett hercegnő Equestriában. Igazából csak segítettem befejezni egy varázsigét, és ennél azért többről volt szó, Spike. Persze, mindegy. Megoldom. Gyerünk! Hová mentek? Hát, amikor legutóbb itt voltunk, Spike-kal a könyvtárban aludtunk. Megőrültél? Már öribarik vagyunk! Pizsama parti nálam! Állapot frissítés? Oké, zsokém, moké! Hé! Majdnem megvertelek! Nem hiszem. Szóval Twilight, hogy áll az ellenvarázsige? Hogy? Ó, jól, remekül. Kösz, hogy használhatom a füzettet, Fluttershy. Nagyon tetszik a dal, amit a Rainboomsnak írtál. Köszi! Egy nap talán el is játsszuk majd. Hey! Twilight, azt hiszem mindannyiunk nevében mondhatom, hogy nem tudjuk, mit tennénk, ha nem jöttél volna vissza. Itt a pizza! Nem akarsz pizzát? Nem, ez nem fog menni. Hé, Twilight! Még mindig fent vagy? Még átnézem az ellenvarázsigét. Csak egy lehetőségünk lesz. Tökéletesnek kell lennie. Annyira örülök, hogy itt vagy. Na igen, mindenki ezt mondja.
Kinek lehet szükség ennyi tejszínhabra? Biztos jó érzés, hogy mindig mindenki hozzád fordul, ha bajban van. Ahelyett, hogy azt várnák, mikor csinálsz bajt. Csak azért, mert mindenki elvár tőled valamit, nem biztos, hogy azt is fogod tenni. De attól még ugyanúgy azt várják. Ami csak nehezebbé teszi, mert a legkevésbé sem akarsz mindenkit cserben hagyni. Kavics kicsit éhes. Még mindig nem hiszem el, hogy ő Pinkie Pie testvére. Nem csak te. Jobb lesz, ha lefekszem. Sok szerencsét az ellenvarázsigével, bár nincs rá szükséged. Ez biztos semmi ahhoz képest, amit hercegnőként elvárnak tőled Equestriában. Sunset Shimmer? Mindegy, nem fontos. Nem, meg kell csinálnom. Ez fontos. Nézd rám, bár semmi sem ugyanaz, mégis higgy nekem, barátságunk igaz. Bár más a vágyunk, mi együtt jók vagyunk. Hát hallgassd, bármit csinálunk. Nekünk nem kell már több hős, közelítje már a hajnal, mi győzünk a dallal. Tapsolj és dobbancs, úgy robbancs, érzem az erő úgy hajt, a gonosz terv megdől majd. Most sokkal jobban hangzott, mint a legutóbbi 5 alkalommal. Nem. Szerintem nyilvánvaló, hogy mi nem jó ebben az ellenvarázsigében. Az, hogy 5 perces gitárszólót csinálsz a verszakokból. Valakinek csinálnia is kell valamit. Ti próbálkoztok egyáltalán? Én igen. Semmi baj, rendben lesz. Még egyszer előről! Vagy talán tarthatnánk egy kis szünetet, felpróbálhatnánk néhány ruhát, amit kiválogattam. Nekem ez tetszik a legjobban. Persze, felvehetünk valami modernebbet is. Az iskolánkat próbáljuk megmenteni elég a ruhákból. Sose lehet elég a ruhákból. Csak munkássá akarja tenni a helyzetet. Nem erről szól az, hogy egy bandában játszunk. Nincs most erre időnk. 15 perc múlva be kell jelentkeznünk a bandák csatájába. Még nincs kész. Ha elsőként játsszuk el a dalunkat, és nem működik, akkor a szirének rájönnek, mire készülünk, és elintézik, hogy ne játszhassunk többet. Akkor időt kell nyernünk, hogy tudj még dolgozni a dalon. És azt mégis hogy csináljuk? Elmegyünk a bandák csatájára és fellépünk. Én leszek megint a szólóénekes, így eljutunk a döntőig. Akkor játsszuk el az ellenvarázsigét. A döntőig meg tudod csinálni, nem igaz? Természetesen Twilight Sparkle még nem találkozott olyan problémával, amit ne oldott volna meg. Igaz, Twilight? Igaz? Akkor nyerjük meg a bandák csatáját! Üdv a Canterlot Gimnázium első bandák csatája rendezvényén. Mindenki nevében kijelenthetem, hogy ez az eddigi legcsodálatosabb dolog, ami eddig ebben az iskolában történt. Örülünk, hogy a 3 új diákunk meggyőzött arról, hogy izgalmas eseményé alakítsuk a rendezvényt. Érzitek ezt, lányok? Lassan visszanyerjük az igazi erőnket.
Még azelőtt, hogy megkaparintanánk a legerősebb varázslatot. De a Rain Blossoms, vagy mi is a nevük, nincsenek az ige hatása alatt. Mégis hogyan szerezzük meg a varázserejüket? A Rainbooms épp annyira szét tud esni, mint bárki más. Csak éppen a rossz irányba kell terelnünk őket. Úgy érzem, mindenki segít majd arra lökni őket. Csövi! Snips a házban! A neved nem Snips és velem ne játsz, a kedvenc kajám a libamáj! Ez itt is Snips, figyelj, ha nem félsz, kicsi vagy még, a vállamig se érsz! Mindenki tudja, hogy szeretem a narancsot, de az titok, hogy néha megcsokkolok... Ez egy varangya! Igen! Yeah. Ez az! Igen! Ja, Snips, itt a házban, igen! Ezek vagyunk mi! Igen, ezek vagyunk mi! Igen! Kérlek, ne dobjátok le a mikrofont. Igen! Ez az öcsém! Ezt nektek Rainbooms! Nem fognak a döntő felé vezető úton problémát jelenteni. Gyerünk, lányok, csináljuk! Várj! Hol van Rarity? Ó, itt vagyok! Közönség előtt fogunk fellépni. Azt hittétek, nem fogok kiöltözni? Ne feledjétek, elég jónak kell lennünk, hogy a döntőbe jussunk, de nem annyira, hogy a szirének lássák a varázserőnket. Rájöhetnek, hogy mire akarjuk használni. Meg lesz! Elég jó, hogy megnyerjük, de nem olyan jó, hogy megmutassuk a füles farkas szivárványos mutatványt. Úgy 20%-kal gyengébb kell. Egy-két! Nincs már sok időnk, és kezdődik. Igyekezzünk, készüljünk fel hát. Az este vár, indulhat a parti. Bulizzuk most át az éjszakát. Nem tudjuk azt, hogy mi vár ránk, de jó lesz. Csillog a szép ruhánk, ránk villan a fény, és mi tárgyuk a szánk, mi vár ma ránk. Rázd meg jól, ez a buli, ma csak rólad szól. Rázd meg jól, rázd meg jól. Rázd meg jól, ez a buli, ma csak rólad szól. Rázd meg jól, rázd meg jól. Nincs semmi baj, ha elsőre nem érted. Mosolyog, tégy úgy, ahogy szereted. Az a jó, hogy itt mindenki egyedi. A te vicceidet nem mindenki kedveli. Nincs már sok időnk, és kezdődik. Igyekezzünk, készüljünk fel hát. Az este vár, indulhat a parti. Bulizzuk most át az éjszakát. Király! Nem tudjuk azt, hogy mi vár ránk, de jó lesz. Csillog a szép ruhánk, ránk villan a fény, és mi tárgyuk a szánk, mi vár ma ránk. Rázd meg jól, ez a buli, ma csak rólad szól. Rázd meg jól, rázd meg jól. Rázd meg jól, ez a buli, ma csak rólad szól. Rázd meg jól, rázd meg jól. Rázd meg jól, ez a buli, ma csak rólad szól. Rázd meg jól, rázd meg jól. Rázd meg jól, ez a buli, ma csak rólad szól. Rázd meg jól, rázd meg jól. Rázd meg jól, ez a buli, ma csak rólad szól. Tönkrement! Teljesen tönkrement! Rarity, talán azt akarod, hogy veszítsünk? Mi? Hogy? Nem az én hibám volt. Szabotálták a fellépést. Persze, de bárki is csinálta ezt. Nem lett volna képes rá, ha nem akarsz felöltözni... így. A szám legyen jó. Valamiért talán ezt nem sikerült felfognod. És mi volt az a konfetti Pinkie Pie? Hogy szólózzak így, ha a húrok között papírdarabok vannak? Eltereltem mindenki figyelmét. Mondja ezt az, aki végig menekült a reflektorfény elől, a fény elől!
Még így is jobbak voltatok, mint a legtöbb banda. Biztos bejuttok a következő körbe. De nem fog számítani, ha addigra nem lesz kész az ellenvarázsige. Találjatok egy helyet, ahol a szirének nem hallják, hogy gyakoroltok. Én szemmel tartom őket. Nem hiszem, hogy egy terembe kéne mennünk. Nem kéne többször így egymásba ütköznünk. Ti hallottatok valamit? Nem. Azt mondtam, nem kéne... Már megint. Idegesítő. Miért viselkedsz így? Azt hittem barátok vagyunk. Persze, és visszajöttél csak azért, hogy leverj minket a bandák csatájában. Ez kell nekem, Twilight, de el akarod venni tőlem. Szép kis barát vagy. Nem ezért vagy... Gyere, Twilight, dolgunk van. Tényleg azt hiszed, tudsz nekik segíteni? Fogalmat sincs arról, hogy mit csinálsz. Könnyek már is, pedig ez csak az első kör volt. A következő fellépő banda a Trixie és az Illúziók. Menjünk, mi jövünk Trixie után. Ezt nem fogjátok megúszni. Miért? Mert te se úsztad meg? Ó, mindent tudunk rólad, Sunset Shimmer. Van egyfajta hírneved a gimiben. Megváltoztam, már sokkal jobb vagyok. A pálya szélén vársz, míg a barátaid jól érzik magukat? Ó, igen, olyan közel álltok egymáshoz. Mégse kértek meg, hogy lépj be a bandába. Biztos attól tartanak, hogy senki se hallgatná meg őket, ha ő is benne lenne. Kár! Nagy kár! Ha ez vigaszt nyújt, valószínűleg senki se fog emlékezni rád, mire végzünk. Ne feledjétek, a javát a végére tartogatjuk, amikor visszanyerjük a teljes erőnket. Bűváljunk elvarázsolt. Elméd mélyére hatolt. Itt vagyunk, ide néz, dobban a láb, tapsol a kéz, bűváljunk elvarázsol. Elméd mélyére hatol. Mozdul a tested, eszed, veszted, hogyha szól a dalunk, emeld fel az égbe a kezed, ugye nagyon élvezed. Mozdul a tested, eszed, veszted, hogyha szól a dalunk, emeld fel az égbe a kezed, ugye nagyon élvezed. Bűváljunk elvarázsolt. Elméd mélyére hatol. Hallgass most a hangom, ne félj! Hamarosan nem lesz esély. Behalózott már a dalom. Énekelsz, ha úgy akarod. Mozdul a tested, eszed, veszted, hogyha szól a dalunk, emeld fel az égbe a kezed, ugye nagyon élvezed. Mozdul a tested, eszed, veszted, hogyha szól a dalunk, emeld fel az égbe a kezed, ugye nagyon élvezed. Bűváljunk elvarázsolt. Elméd mélyére hatol. Bűváljunk elvarázsolt. Elméd mélyére hatolt. Hát itt vagyunk. Még egy kör, és bekerültök a döntőbe. Kivéve, ha már készen van az ellenvarázsige. Ne aggódj, Twilight, csak este lesz a döntő. Lesz időnk gyakorolni, mielőtt fellépnénk. Nem hagyunk cserben! Ti nem hagytok cserben. Azon gondolkoztam, hogy még egyik számomat sem játszottuk el. Most van az elődöntő, a király akarok lenni, itt kell játszanunk. Nem is tudom, miért kérdeztem. Pár trükköm, ha kell, jöjjök ide, nézd, egyszerű ez az egész.
Ezt úgysem tudjátok felülmúlni, rénylúzerek. Nem lenne szabad versenyeznetek, hiszen óriási előnyötök van a többiekkel szemben. A hihetetlen játékomra és az angyali ének hangomra gondolsz? Ne légy nevetséges, rágondoltam. Ha tényleg olyan jó lennél, nem kellett volna egy mágikus segítőt hívnod, hogy egyáltalán legyen esélyetek. Mindenki erről beszél. Ha-ha! Ugyan! Egyedül is meg tudnám nyerni, ezt mindenki tudja! Persze, hogy megnyernéd. Eltűnt? Várj! Ott is van! Következik a Rainbooms. Gyerünk, Rainbooms! Én itt leszek, majd figyelek. Én leszek itt a király. Én leszek itt a király. Mikor láttál, fésebességgel nem ér. A gitáron játszom most a kedvedért. Engem nem lesz egyszerű legyőzni. Jó vagyok, így nem tudsz előzni. Nézd csak rám, és hátrálj. Én leszek itt a király. Nézd csak rám, és hátrálj. Én leszek itt a király. Ez borzasztó. Ez a rossz lány, akit imádunk utálni! Tudtam, hogy még mindig bajkeverő. Visszatért az igazi Sunset Shimmer. Nem erről van szó. Ő a hibás! Ez meg mi volt? Előjött a varázslat. Én nem tudtam mit csinálni. Mondjuk behúzni a függönyt, kihúzni az erősítőt, hagyni, hogy mi foglalkozzunk a helyzettel. Sajnálom, csak segíteni akartam. Persze, hát nem sikerült. Ez nem történt volna meg, ha nem keltettél volna feltűnést. Mint mindig. Jó kis műsor, rénylúzerek. Főleg azt tetszett, amikor Sunset Shimmer az irigység miatt feldöntötte Rainbow Dash-t a gitárszólója közepén. Nem az irigység miatt tettem. Ha te mondod... úgy tűnik már eldöntötték, hogy ki jut be a döntőbe. Azt hiszem, nem volt nehéz döntés. Mit csináljunk? Nem lesz még egy esélyünk, hogy fellépjünk. Ráadásul egy csodás ruhát választottam a döntőre. Igazad van. A legnagyobb tragédia, Rarity, hogy nem öltözhetsz ki. Nagyon jól tudod, hogy nem így értettem. Maradjatok csöndben, most mondják, ki jutott a döntőbe. Kit akarunk becsapni? Úgysem jutottunk be. És a banda, akik csatlakoznak a Dazzlingshez a döntőben, a Rainbooms. Hogy? Tényleg azt mondta Rainbooms? Ennek még nincs vége! Gratulálok, lányok! Megérdemlitek. Komolyan? Nem is fejeztük be... Találkozunk este a fellépésen, Rainbooms. Mi már nagyon várjuk. Igen, de nem annyira, mint mi. Nem nektek kellett volna bejutni, Rainbooms! Menjetek el! Menjetek innen! Megérdemlitek! Kis banda! Kifelé! Menjetek innen! Biztos, hogy Ez hihetetlen! Felháborító! Igen, valóban az. A Rainbooms nem érdemli meg, hogy a döntőbe kerüljön, főleg, hogy a ti bandátok sokkal jobb volt. És jobban is akartátok. De hát, végül így lesz. A Dazzlings a Rainbooms ellen. Kivéve persze, ha a Rainbooms nem tud megjelenni a fellépésen valamilyen oknál fogva. Próba 1, 2...
Ügyesek voltunk. Más nem tartja furcsának, hogy mégis bejutottunk a döntőbe. Nagyon furcsa. Mit csinálsz itt, Trixie? A veszteseknek hátul kéne ülniük az olcsó helyeken. A nagy és erős Trixie a legtehetségesebb lánya Canterlot gimiben. Nekem kéne a döntőben lenni, és benne is leszek! A viszont nem látásra! Mondtam, hogy valaki ad nekik lökést. Nem lökte meg őket, meghúzott egy kart. Inkább ne szólalj meg, Szonáta. Ha velem leszel, van pár trükköm, ha kell. Győzök, ide néz, hisz én nagy vagyok, és kész. Ha velem leszel, van pár trükköm, ha kell. Győzök, ide néz, egyszerű az egész. Add fel, Rainbow Dash! Már órák óta próbálkozol, nem fog kinyílni. Talán nem is számít, hogy itt ragadtunk. Úgysem működött volna az ellenvarázsige. Hogy nem működött volna Twilight? Feltéve, ha egy bizonyos bandatag nem irányítaná folyton magára a figyelmet. Hé, ha azt akarod mondani Twilightnak, hogy túl sokat erőlködik, hogy ő legyen a banda vezetője, akkor megmondhatod neki. De hiszen rólad beszélt, Rainbow Dash. Rólam? Én csak azt akarom, hogy annyira király legyen a bandám, amennyire csak lehet. A mi bandánk! De miért nem működött? Tudnom kéne, mit kell tennem, mégis miért nem tudom? Hogy vallhattam kudarcot? Lehet, hogy a te ötleted volt, hogy bandát alapítsunk, de ez nem csak a te bandád, Rainbow Dash! Én írom az összes számot! Én is írok számokat, csak sosem játsszuk el. Összeállítottam a legtökéletesebb öltözéket. Már megint a ruhák! Senkit sem érdekel, mi van rajtunk. Engem igen, Applejack. Bocsánat, hogy szeretnék kreatívan hozzájárulni a banda jövőjéhez. Hé! Nem emlékszik senki a bókára? Segítség! Pont az ellentéte annak, amit mostanában csinálunk! Már csak sose kértem volna, hogy lépjetek be! Már csak sose léptem volna be a bandába! Igen, bárcsak! Mi a bárcsak? Nem hiszem, hogy nem értitek, hogy én csak azt gondoltam, hogy jól nézem ki! Nektek, hogy semmi ruhákat fülekre találok! Nem ennek elég legyen! Rajtam múlik, és nekem ti nem értetek hozzá! Ha velem leszel, van pár trükköm, ha kell. Győzök, ide néz, egyszerű ez az egész. Na ezt múljátok fölül. Ó, jaj, vajon menni fog? Végig ezt akarták elérni. A bennetek lévő varázslatból táplálkoznak. Hogy használhatják a varázserőnket? Ez a barátság varázsa! Mióta megalapítottátok a bandát, hagyjátok, hogy kis dolgokon felkapjátok a vizet. Nem szóltam, mert nem éreztem helyén valónak. Így, hogy ennyire új számomra ez a barátság dolog. Még sokat kell tanulnom, de azt tudom, hogy ha a legkisebb problémákat sem tudjuk megoldani az elején, akkor a barátság varázsából valami más lesz. El se hiszem, hogy ennyi feszültség volt körülöttem, és észre se vettem. Nekem kéne tudnom a válaszokat, de amióta megérkeztem, folyton cserben hagylak titeket.
Nem hiszem, hogy egy valakinek kéne tudni az összes választ, de számíthatsz a barátaidra, ha meg akarod találni a válaszokat. Már segítettél is. Gyerünk, ki kell jutnunk innen. Spike! Bocsi, hogy késtem. Találnom kellett valakit, akit még nem bűvöltek el a szirének, hogy segítsen. Ő miért nincs a hatásuk alatt? Sose veszi le a fejhallgatóját. Gyerünk, srácok! Ideje bebizonyítani, hogy a barátság varázsa még velünk van. És csak egy módon bizonyíthatjuk be. Akkor újra összeáll a banda? Igen, újra összeáll a bandánk. Ó, az ellenvarázsige melyik verzióját játsszuk el? Nem számít, hogy mit játszunk, amíg együtt játszunk. Barátokként. Tudom, melyik szám kell. Fluttershy írt egy nagyszerű dalt. Mindjárt megmentjük a világot. Amondó vagyok, hogy csináljuk stílusosan. Rarity? Már azt hittem, sose kérsz meg. Kezdődik a sor, most hozzád szól a szó, mert most mi jövünk, s ti nem jöttök velünk. Hogy játsszuk túl őket innen? Hullámaink lecsapnak megint, menekülni vágysz, de csak bénultan állsz. Így már minden más, hat rád a varázslás, és vár a jutalom. Miénk a hatalom, kellünk neked, nyújtsd a kezed, mi vagyunk a bennem a zene szólal. Nem kell az üresség, jól tudom már rég. Nem kell a híresség, nem kell a hírhetség. Csak azért jöttem én, hogy halld meg a zeném úgy szeretném. Kövess kérlek, állj mellém, gyere tőd ki, tanulj meg élni, szabadulj fel, és tanulj meg élni. Halld a szívedben, légy szabad az életben, zenénk oly végtelen. A Ringrooms igazi bandák csatájává változtatja a helyzetet? Akkor csatázzunk! Mindent akarunk, mindent megkapunk. Jön az áttörés, végetek lesz most és kész.
sose győztök engem le, és nem tudják megtörni az eném. A barátaim jöttek el, nem csak a hírnév fontos, tudom én. Hallgass, mit mond a szó, a zenénk bomba jó. Felrobbas, akkor tudod már, hogy mi való. Itt nem leszel te hős, a barátság erős, és győzni fog a jó. Énekelj, zúgjon a dal, csak táncolj most a pároddal, és így együtt győzhetünk majd, mi előzzük a bajt. A zene a szívünkben él, felrobban, szétfújja a szél. A barátság, tudod, mindent túlél, túlél. Énekelj, zúgjon a dal, csak táncolj most a pároddal, és így együtt győzhetünk majd, mi előzzük a bajt. A zene a szívünkben él, felrobban, szétfújja a szél. A barátság, tudod, mindent túlél, túlél, túlél. Így már minden más, hat rád a varázslás is már Ez megmagyarázza, miért voltak számukra olyan különlegesek. A medálak és az Equestriából hozott varázserő nélkül ők is csak 3 ártalmatlan tini lány. Rémbumsz a király! Ez hihetetlen volt! Lehet, hogy legyőztétek a Dazzlingset, de sose lesz olyan hihetetlen show leállító képességetek, amilyen a nagy és erős Trixie-nek van! Eltűnt? Ó, nem! Ott is van! Trixie, jól van? Tudod, Twilight hamarosan visszamegy Equestriába. A Rainboomsnak jól jönne még egy vokálos, aki segítene Fluttershy-nak. Tudok gitározni. Meglátjuk. Bár tovább tudnál maradni. Én is szeretnék, de várnak már Equestriában. Vissza kell mennem. A póniknak szükségük van rám. De most már bármikor át tudok menni a portálon. Még találkozunk. Talán előbb, mint gondolnátok. Kész vagy? Igen, kész! Kedves Twilight hercegnő, már is hiányzol. Remélem, hamarosan visszajössz. Egyre jobban mennek a dolgaim a Canterlot Gimiben, de tudom, hogy még sokat kell tanulnom a barátságról. Remélem, nem baj, ha írok neked, hogy tanácsot kérjek. A barátod Sunset Shimmer. Készen állsz? Igen! 1, 2, 3, 4! Jó, hogy eljöttél. Most minden más lett, nyár van és eltűnt a tél. Már világos a jel, most ébred minden szívünk megtelt élettel. Szivárványként ragyogunk, szivárványként ragyogunk. Sok barátom van, nézd, és mindig lesz, ha bajba jutsz, segítőkész. Jön
A szinkron a Minimax megbízásából a Subway stúdióban készült. Produkciós vezető Kicska László. Semmi kétség, Spike. Valami furcsaság történik abban az iskolában.